Sziasztok srácok, mi vagyunk a közmunkások, és valamilyen ilyen Roblox játékot fogunk játszani. Mi se tudjuk, hogy mi ez, most játszunk először mi is, úgyhogy majd meglássuk. Elvileg valami robotot kéne majd építeni, vagy én nem tudom, hogy mi lesz, de... Hát úgy néz ki. Jesszus! Ugye még nem töltött be teljesen, úgyhogy azért sorry. De a formákat már látnai, úgyhogy csak minden szürke, de ez nem baj. Why should I go there? Hát mert be akarok menni, lehet azért. Na, azt hogyan futok, mi ez a kéz? Mi ez? Valamit csináltam a gépen. Engedj ide. Hagyj üljek le. Mit állsz rá? Mi a kód? Na, szerintem pick up. Aha, fölveszem a jobb kezit. Aha, ide kell rakni. De várj, ez a right arm. Én meg a left arm. Így. May I go now? Hova ide? Ja, most robot beszéd, hogy halljak meg. What voices? Move elbar. Most fel a lába. Aha. Én viszem a right Ez leget. milyen láb? Itt van, tesó. Ja. Tesó. Nyugi, még lábad nincs. Menjél vissza. Most Tedd fel a lábat. nem tudom. Egyikünk itt hagyta a Jó, már lábat. Ja, nem, mind a kettő itt van. Left a... Ja. De a right leget. És egyszerre rakjuk oda. Na, RAM Diagnostics. Tehát, Ezt itt kellene? Aha, itt kellene. És most mi ez? hogy Húha, nézzed, mert én most valami kódokat látok. Memory access, mind core, oké, memory access, oké, motor system checking. Balance module checking. Ez nem tetszik nekem. Safe. Fog minket enni. hova lett? Vagy menjünk. Eltűnt. Hát ez papa, az elment. Na, menjünk fel a Azt de gyorsak vagyunk. Kivittük. Ennyi. Nesszük. Level revealing. Full 3 levels. Júj, ez mi? Hova mész? De nem áll. Most meg fog minket enni, tesó. És hol vannak a leverek? Ki? Hát ez a robot, azt szerintem minket el akar meg kapni, vagy valami. Nem tud meg, majd a harmasnál csak jön. Harmas. Hol vannak a leverek? Ja, én találtam egyet. Én nem. Mi volt ott a spawnon, azt meghúztad? Én jól megtalálom, már megvan. Find the dispatch, hát most halljál meg. És hogyan keresünk Ez meg a mi? dispatch room? Jó! Mi az? Jön az elbár! Hol? Az elbár! Meghaltam! Valaki ordít nagyon. Aztán neked volt ilyen lányos ordításod? Meghaltam! Ez hülyeség ez a játék. Hát Mi az find the key? egyből utolér téged. Hold stop! Te hol vagy? Nem tudom. Én elfutottam előle. Itt vagy. Nekem valami bajom van. Miért néz jobbra néz a karakterem folyamatosan. Hol mész? Aztán megijedtem. Free Free revive. Hát soha halljál meg hozni, és most erős. Eddig is ilyen voltam, hogy a föld, mert én ezt nem láttam. Ja, akkor jó. Na, már speedrun. Right arm. És a rossz kezit akartam odarakni. Ja, jó, most ide kell vinni azt arra. Hát sorry. Aha. Vidd vissza. Hol ajtó? Nem tudom. Az elfbár cigi. Itt
Itt nem Hol kap el? vett észre téged? Itt volt a folyosón. Szerintem már ott lesz mögöttünk amúgy. Itt? És nekem van batterim, de nem tudom, betöltte. Jó, sikerült. Nem nézd, itt állt el, és innen kezdett el kergetni. Hol van? Fucking És én midden. amúgy félek. Ahogy itt lehetne csókolgatni, ahol én vagyok rohadtul. Hol? Itt a ajtó, azt hiszem. És jó. Honnan jön? Hoppá, én haltam. Mi ez a hang? Te Én kit haltam. kerget? Téged? Aha, bejöttem a rás mögé. Hogyha bemész ezek a piros rás mögé, akkor tényleg ő elmegy. Hát igen. Hát, bocs, hogy belevágok a felvételbe, de csak annyit akartam mondani, hogy ez amúgy csak full luck volt, és amúgy nem megy el, hiába megyünk varázs mögé. Majd mindjárt meglássátok miért. És Azt ugye mondtam oda neked. arra mente. Ott Itt vagy van, ott jobbra. van, ott van. Tudom, engem követett. És ezt utána fut a Pali. Hol? Mögötted van. Alex. Alex! Miért nem ugrottál ki előbb? Ugor ki! És miért mondtad azt, hogy ugorjak ki? Menj Hol? vissza. Leszorom, jó, megy a fuss. spóra. Fuss. Fussám, arra messze van. Jól tettem este, kivettem, jól tettem. Nem. De szőrös lábú kis macska. És nem, ne énekelj, mert ez olyan annyira izélla. Jó! De mi az, hogy Play Again nincsen új chapter? Nem látom, mondom, hogy chapter 2, de február 28. De jó, hát akkor ez ennyi volt. Az milyen messze van, mi február 28? Ja, az ma van. Máma 18. Ma lesz a update. Tényleg. Akkor ennyi volt, srácok. Akkor update-ra visszajövőknek köszönjük a figyelmet, hát jó Sziasztok. játék, amúgy nem volt rossz, de hát nem tudom. Nem volt rossz, de lehetne amúgy jobb is, majd a update-ben majd akkor rakunk ki új videót. És még máma még majd lesz, még egy videó, úgyhogy Akkor ez volt a part 1. hát igen, ez volt a part 1. És sziasztok!